Minden feladatot fokozatosan kell felépíteni. Én azt szoktam kérni a pacienseimtől, hogy először csinálja meg mondjuk 6-szor, és ahogy erősödik, lehet emelni az ismétlésszámot, aminek már szerintem terápiás hatása van, az 10 darab, vagy oldalanként 10 darab, hogyha ellentétesen dolgozunk. Jó? Következő. Szabad még kérdezni, hogy talán fontos a derék, hogy legyen legrögzítve? Hát igen, de a derék azért nem fog elemelkedni egyébként, okay? Mert föl van húzva neki az egyik lába. Ugye? Ez eleve el fogja neki lazítani a medencéjét. Jó? És azért dolgozunk légzésritmusban is. Tehát azért használjuk a légzést is. Második kifolyásnál sokkal könnyebb rögzíteni. Igen. Fújod, préseled a hasizmokat a gerinc felé. Meg fogjátok látni a következő feladatban. Megkérjük a paciensünket, hogy szintén emelje meg a lábat. 2 lábat soha nem emeltetünk egyszerre. Jobb lábat megemeljük hajlítva, és a bal lábat, és veszünk egy pici összenyomható labdát, amit beteszünk a 2 térde közé. Megint nagyon fontos, hogy a comb és a lábszár által bezárt szög 90 fokos legyen, és megkérjük, hogy legyen olyan kedves, oldalsó középtartásba helyezze el mind a 2 karját. Ide állunk mellé, és biztosítjuk ezt a 90 fokot, szintén légzésritmusban. Először is megkérjük, hogy vegyen egy mély levegőt a hasába, fújja ki a levegőt, húzza be a hasát, nyomja le a derekat az ágyhoz, és szorítsuk össze a labdát, és elengedünk mindent, belégzés. Következő kilégzésre megint behúzzuk a hasat, beleszorítunk a labdába, és elengedjük. Kilégzésre behúzom a hasat, lenyomom a derekat, megszorítom a labdát, és elengedjük. Még 2-szer. Kilégzés, behúzom a hasat, belenyomok a labdába, lazítok, és utoljára kifújom a levegőt, összeszorítom a labdát, és lazítok. Úgy hozzuk ki a pacienst, hogy megkérjük, hogy legyen kedves, tegye le a kezét a teste mellé, kivesszük a labdát, egyik láb, másik láb.